Na sziasztok, ez itt én vagyok, Kapitány Kommandós, itt vagyunk a Blockade 3D-nek a harmadik részével. Jó, valami marhasságok bejelentek, nem baj. És akkor neki is fogunk játszani. Ugye az előző két rész már fel van rakva, egy Astroflux-a meg egy TDP-vel együtt. Jó, az ott egy tank, ahogy nézem, eléggé veszélyes. Az a tank nagyon rám néz. Két tank is van itt. Ez hülye baszki. Nem veszi észre, hogy egy kék van a hátán, a piros. Jó, de egy Aha, hacker baszki, az hacker mindenen átlő. Jaj, de miért vagyok mindig ilyen hülyes? Miért nem rakom már be azt a hülye akkor rakétavetőt, vagy mi a izémet? Így, buzi, így. A Montion. Ezt is berakjuk helybe, ezt a... Nem tudom, hogy AT-mány vagy mány legyen, tök mindegy. Még van. Berakok egy ilyen RKG-3-at. Gázgránát vagy molotov. Szerintem a molotov az most jobban jön. Vehíkleszből, ugyebár nekem soha sincs egyikből sem. Jó, azt lesznájperezték, de onnan azt lehet látni, ahogyan meghal persze. Erről ennyit. Sniperezzé te csak te hülye, mert én kinyírlak attól még. Annak csak a tökfeje látható, én pedig a halált láttam. Ennek a háznak, ahogy nézem, nincs padlója, csak egy fullosan egy blokk tartja. Hogyha ennek a fának annyi. Ó, köztitek kurva tank, hogy a picsa anyádat basznám meg. De honnan lőtt le tankkal? Ja, hogy onnan. Jó, ezt már nem tudtad elkerülni szerintem. De ez sem. Én elkerültelek, baszki, az még lehetséges. Tankot még el lehet kerülni, de az embert nem. Jó, ez hülyékén megdöglött végre, egy hülye döglött. Ott is van egy tank. Én is tank vagyok amúgy én magamba. Aha, hogy a hülye pöcs bassza meg. Elbújj direktbe, hogy az a tank engemet kinyírjon. Bom, ez szétbaszott. Jó. Ezeket meg kell baszni valahogy, ezeket a tankokat. Na azokon már én nem tudok segíteni szerintem. De nem tudok. Egyáltalán kizárt. Így dögölj meg, te rohadt pöcs. Így. Így. Kapjátok be a faszom. Kellett nektek tankozás? Na kaptatok. Tank. Egy lövésre még kibírok. De kettőni már nem bírom. Miért? Ez a hülye, nagyon hülye. Az aknát veszi a kezébe a marha. Jó, hogy ott még vannak ilyen blokkok. Értem. Fuck off, bitch.
erről ennyit. Azt nem tudjuk lelőni. Azt meg nem is lássuk már. De jó. Jó, hagyjuk ez. Jó, hogy a tank mellett nem robbant fel. Már így kell meghalni, legalább úgy, így halljunk meg, baszki. Valamiért ez nem akar működőképes lenne, hogy én kinyírok mindenkit. Máma, legalábbis. Ó, de rosszul állók, dead kill terén 6-10. Azt is soha nem szerzem vissza azt a... Vagy mégis. Már visszaszereztem egyel többet. Ó, legalább egy dolgot lehet tudni. Tankkal, meg sniper, van snipered és tankod, az kurva jól jársz akkor. Ó, yeah. Erről ennyit. Gecik. Kis gecik. Aki nem szereti amúgy a csúnya szavakat, azt ne nézze a videómat, hogyha ilyen hülye, konkrétan. Jó, én szerintem egy fullos tankkal jobban járok. De dögöljél már meg, te geci! Az hacker a kis geci, nem döglik meg. Szeva. Na, így van egy ilyen láthatatlan izé, ami nagyon mókás. És kilényírtam. De nem tudom, hogy lehetnek ők láthatatlanok. Én szerintem valami hacket használnak arra. Ahogy nézem. Az. 2 lövés, ennyi. Mindjárt mondja a THX. Szépen le akar majd lőni, vagy robbantani. Jó, nem lesz bajunk, hogyha a tank nem talál meg. Vagy mégis, ha csak nem talál meg. Tehát, hogyha nem talál meg, akkor nem lesz nagy bajunk. Pedig megtalál, akkor lesz nagy bajunk. Ó, ez nekem nem nagyon tetszett. Ez sem tetszik annyira, hogy mi itt konkrétan úgy heverünk, mint a hullák. Hullatetók. Kinyírtalak, geci. Ez, MP5 te leszedni olyan messziről? Lehetetlen. Ha csak nem hacker a csávó. Így. Erről ennyit. 2 lövés, vagy bazd meg. Ó, 25 HP-val mit kezdjek én? Azt mondjátok meg. Kinyírtam a gecit? Nem. Hol van a pöcs? Ott van a pöcs. Jó, most hol vagyok én itt? Az a jó kérdés. Azt semmit sem tudok semmiről, tehát azt sem tudom, hogy mi vagyok, hol vagyok. Annyit tudok, kék vagyok. Szevasz, halott vagy, baszki. Ez halott, ez a hülye gyerek. Miért haltam meg, baszki? Na jó, de viszont szerintem ennyi lesz a harmadik rész erről a játékról. Addigra is sziasztok, hely!